egy ilyen videóban, hogy ebben a mai videóban egy estig tartó videót fogunk csinálni. És tök jó lesz. Telómat majd mindjárt megcsinálom, hogy ne legyen szí. Egy 6 óráig tartó videót akarok most megcsinálni. Reméljük jó is lesz. Nem vízbe kezdünk. De nem érdekel, hogy milyen reklám vagy, bro. Nem érdekel. Egy native. Fakapa. Egy minden fakapa. Akkor vissza is tértünk a játékból is. Ez most jó játék lesz. Felmegyek egy farmek. Megnézem, hogy hol is vagyok. Ezt kéne megnézni, hogy hol vagyok. Itt kizedek egy földblokkot, és akkor megnézzük, hogy merre mi van. Miért nem túlélő? Csak azt még elfelejtettem a túlélő. Így. Így. Ide le is rakom. És hogy miért hallok a játék? Azért, hogy ti halljatok engem, és most lehet, hogy nem egy 6 órás videó lesz, hanem egy haverommal lesz majd egy videó, egy 6 órás Robloxba, hogy ő meg nem jön, mert úgyhogy azt mondta, hogy amikor majd felnőtt leszek, akkor csináljam, de nem akarom. Nem hallgatok rá. Igen, haverommal majd csinálok egy hosszú videót. Gyertek 10 per hanyosak a videóim. Jó, így. Mondjátok el, hogy 10 per hanyosak. Hanyosak a videóim. Írjátok meg kommentikbe. És akkor... Ez mennyiség van, bro. Mi? Ez nincs. Ilyen nincs. Akkor másik kéne. Ezért. Az dzsungel, megsivatok, azt ennyi. Ki akarok találni az erdőbe, de nem fogok kitalálni. Még egy percet, vagy néhány percet még játszunk, azt csak. Szerintem soha nem találom ki. Sziasztok! Sziasztok!